nagyon finom német sör. Volt. Sör. Kalanda. Ez az igazi kalanda. Ez svájci sör. Nem volt olcsó. Illetve rájöttem, hogy ez mégse szar sör, ez tök jó. Fitó. És a sör. Megyek Friburgba. Ez már nagyon jó volt. A képen látható, ahogy az immár részeg juhász, nem tudja hol van szegény, eltévedt a hegyek között, egy tónál van. A boci, illetve a kolompos boci sem tudja, hogy most mit évő legyen ezen a helyen, hiszen nincs mit legelni. A kutya meg már nyalogatja a nadrágja száját, a nadrágja szárát, mert már kolbásznak véli azt. Ez a kis alattomos fráter jól rászerett. Itt a Martin tőle, mint a disznó. Vagyok az autó grillnél. Nagyon finom sör volt, igazi svájci minőség, most pénzvisszaküldés garanciával egyik. Nagyon jó volt. Ilyet még venni kell. Nagyon jó volt, nagyon jó volt, nagyon jó volt. A búzsa. Si, avessa voa faille de poire, ez is elég tök jó ötteni. Isten! Szemkalambrát jöttem a Bodenzéhez. Itt fogyasztom egészséges sörömet. Schützingart. 1779 óta. Nagyon finom kis sülöcske. Itt vagyok, nem tudom hol. Ezt itt tök jó. Ez jó sör volt. De megyek a Stuttgartba. Az este. És már sikerült bele a sörrel zárni a napot. Még pontatlan. Ez kicsit erős. Megtaláltam a gát mellett a helyem. Hertog ilyen cimborán nem megy a cserben. Most ilyen fasza úton jövök. Hová tűnt az acskó? Mindegy is. De a termés a fontos. Jó kis sörök. Elindulok hazafele Németországon át Prágába. Tűtűdük. Én tegnap megittem, nagyon fincsi volt. Dommel. Nagyon tuti sörecske volt ez is.